Sziasztok, Haltomi vagyok. Ez a Tomi felirat lenne a kérésem arra, hogy nézzétek meg a videóim a humorom ellenére is, és iratkozzatok fel. Ezt a csatornát azért csináltam, hogy eljussak a vágyamig az a 150 000 feliratkozóig. És nagyon-nagyon öröm lenne, hogyha ezt mindig megadnátok nekem, hogy én ezt teljesíteni tudjam, az én vágyamat, és ezt mind értetek, teszem ezeket a videókat, meg hogy kíváncsi leszek, hogy mit szóltok ti a humoromhoz, hogy szerintetek én milyen vagyok, meg ilyesmi. És azért van ez a felirat, hogy kérlek, iratkozz fel a videóimra, lájkolt, ezzel biztosan engem arra, hogy többi videók vegyek fel, és több videó legyen, és támogass engem azzal, hogy feliratkozol rám, mert hisz el akarok menni valamikor még a 150 000 feliratkozóig. És mostantól rendszeresebben lesznek videók. Köszönöm, hogy nézted, sziasztok!